Indiáról mindenki úgy tudja, hogy teljesen természetes az emberek számára, hogy a lelki életet végezve összekapcsolódik a vegetarizmussal. Ezt a világ más részein, más országokban nem látjuk ennyire teljesen megvalósított. Miért van az, hogy az indiai kultúra, az indiai hagyomány és vallás ennyire szorosan magába foglalja a vegetarizmust? I don't think it's just important to be vegetarian and spiritual life in India, but vegetarianism and spiritual life is important everywhere. Nem, azt gondolom, hogy nem csak Indiában fontos, hogy a lelki életben az ember vegetárius legyen, hanem mindenhol, a világ minden táján fontos. But people associate India very much with spiritual life. De az emberek a lelki életet nagyon sokszor összekapcsolják Indiával. Many seekers of spiritual life have gone to the east, India, the Himalayas, these places, for many years, hundreds of years, looking for spiritual life. Sok száz éve hagyomány, szinte szokássá vált, hogy a lelki életben kereső emberek Indiába vagy a Himalájákba látogassanak, és ott keressék az igazságot. Vegetarian diet is a necessity in spiritual life, whether you are in India or anywhere. It's just synonymous to spiritual life. A vegetárizmus az én véleményem szerint annyira összekapcsolódik a lelki élettel az egész Földön, hogy szinte a vegetárizmus már lelki élet. A vegetárizmus akkor születik meg egy ember életében, amikor elér egy olyan tudatszintre, ahol minden élőlényt egyenlő szinten lát. To attain spiritual consciousness, we have to see everything as it really is. Lelki élet azt is jelenti, hogy mindent a maga valójában tudunk látni. It's an old saying that you are what you eat. Van egy régi mondás, ami azt jelenti, az vagy, amit megeszel. If we have no mercy, we kill animals, then that causes pain to the animal. So that pain, which the animal feels naturally, affects the whole body of the animal as he's being killed. Az az erőszak, amit alkalmazunk az állatokkal szemben, az bennük szenvedést okoz, és ez bennünk ugyanilyen rossz érzéseket fog kelteni. That affects the animal, the body, so if someone eats that, then naturally affects them. Az állatokban, akiket megölnek a vágóhídon, ilyen borzalmas érzések keletkeznek, ez áthatja ezt az ételt, és aki megeszi, abban is ilyen érzések fognak keletkezni. And if we cannot give life, why do we think we have the right to take life? És hogyha nem vagyunk képesek életet teremteni, akkor milyen alapon van jogunk elvenni? Animal, insect, fish, whatever species of life has the same right to live as we do. Az állatoknak, akár a bogaraknak vagy a halaknak is ugyanannyi joguk van élni, mint nekünk. Being a vegetarian means that we are being natural. Vegetáriusnak lenni csak annyit jelent, hogy természetesnek lenni. For spiritual life, one has to get back to nature, not be false in any way whatsoever. Vegetáriusnak lenni annyit jelent, mint visszatérni a természethez, és nem követni el bűnös dolgokat. To be spiritual, you actually have to understand exactly who you are. Ahhoz, hogy lelki életet éljünk, nagyon fontos megérteni, hogy kik vagyunk mi. Because spiritual life means to really understand the true nature of the self and every living being. A lelki élet azt jelenti, hogy megértjük saját magunkat, és megértjük más élőlényeknek az önvalóját. And to understand every living being and what they are as the eternal consciousness, the eternal spirit, that has to be done in spiritual life. That's the basic understandings of spiritual life. A lelki életben egy alapvető lecke az, hogy megtanuljuk azt, hogy minden élőlény lélek. Then we have to have respect and honor, affection and love for every living entity. Tehát az, hogyha megértjük, hogy az állatok lelkek, az állatok is lelkek, akkor automatikusan tisztelettel és szeretettel fogunk irántuk is viseltetni. Spiritual life means to see that every living being is the spirit, is the soul, is the consciousness. Lelki élet azt jelenti, hogy minden élőlényben látjuk a lelket, és tudjuk, hogy egy tudatos lény. And to develop that state of consciousness, we have to have respect and affection for every living creature. És ahhoz, hogy ezt a tudatállapotot elérjük, ahhoz tisztelnünk kell, és szeretnünk kell ezeket az élőlényeket. But if we are prepared to see other living entities
animals killed just for our tongue, then where is the respect? Where is the affection? És hogyha végignézzük azt, hogy megölnek állatokat csak a mi örömünk érdekében, akkor hol van ebbe a tisztelet? We respect our mother, our father, we respect our brothers and sisters, so we don't kill them, we don't eat them. A saját családtagjainkat, az édesanyánkat, édesapánkat, rokonainkat is tiszteljük, ezért nem öljük meg őket, és nem esszük meg őket. If we actually have some little compassion for the suffering of others, we will know that the animal suffers greatly when it is killed or slaughtered. Hogyha együtt érzünk az állatokkal, akkor meg fogjuk érteni, hogy a haláluk szenvedéssel jár. To actually embark upon spiritual life, then we have to give up this violent nature. Ahhoz, hogy elkezdjük a lelki életet, ahhoz ezt az erőszakos mentalitást fel kell adnunk. Because if we have animals killed just for ourselves to eat, then we are guilty of taking life, causing pain, causing violence. So with that kind of consciousness, we cannot approach higher states of understanding. Hogyha már azt sem vagyunk hajlandóak megtenni, hogy nem ölünk meg állatokat a saját élvezetünk érdekében, akkor nem juthatunk ennél magasabb megértési szintre. Man is killing animals because he thinks the animals are much less than he is. Az emberek általában azért ölnek állatot, mert úgy gondolják, hogy az állatok alacsonyabb rendűek az embereknél. Man is thinking he is so wonderful, he is so amazing, he is so intelligent. This is big pride. Az ember azt gondolja, hogy ő nagyon magas szintű, nagyon értelmes, nagyon intelligens, és büszkeség tölti el. But he is not seeing the living force within every living creature. De nem látja azt az éltető erőt, ami minden élőlényt hajt. So if man does not even know who he is and who other animals are, tehát ha az ember nem tudja, hogy ki ő, és kik a többi élőlény, then how can he be intelligent? Akkor hogyan nevezhetné értelmesnek magát? So if we have no compassion and we have no affection for other living creatures as spiritually equal, then we can never embark upon spiritual life properly. Ezért, hogyha nem értjük meg, és nem tiszteljük, és nem szeretjük a többi élőlényt, aki körülvesz minket, akkor sohasem fogjuk tudni valójában elkezdeni a lelki életet. Sokszor felmerül a kérdés, hogy nem csak az állatok érző lények, hanem a növények is. Hogyan oldhatja meg egy ember az életét, úgymond bűnös visszahatás nélkül, ha vegetáriánus? The other question would be, many times we have the critique of being vegetarian that plants also suffer when they die, and that eating plants is also not karma free. We also get pain after killing vegetables. Well, vegetables, because they are lower in consciousness. Mivel a növények egy alacsonyabb tudatszinten állnak, man has to live. That we accept. Man has to eat. El kell fogadnunk azt, hogy az embernek ennie kell valamit. And we will find in all scriptures of the world, when we talk about spiritual life, scriptures of the world direct to spiritual life, and we will find in all scriptures of the world, it recommends not to eat the animal, but to eat plant. A világ minden táján, ha felkutatjuk az ősi szentírásokat, akkor fogunk bennük utalást találni arra, hogy az embernek jobb növényeket ennie, mint állatokat. We minimize the reaction for our activities by taking the plant, but we take the fruit of the plant, not the plant itself. És megpróbáljuk azzal is minimalizálni azt a kárt, amit a növényekben teszünk, hogy csupán a gyümölcsöket vesszük el tőlük, és nem pedig az életüket. Just like if we take a cauliflower, if we do not cut the cauliflower, then the cauliflower will rot. Például, hogyha egy karfiolt levágunk, de a gyökerét nem vágjuk ki, akkor az újra kihajt. Az almák, a körték és a szilvák, hogyha lehullanak a fáról, akkor, hogyha nem vesszük el őket, nem esszük meg őket, akkor csak megrohadnak egy pár nap után. We should not just grow plants, fruits like this, vegetables, just for the sake of money, but just enough to live, not for selling by the thousands, unnecessarily.
És a növényekkel sem szabad visszaélni, ami azt jelenti, hogy csak annyi növényt szabad termelni, amennyit el tudunk fogyasztani, nem szabad fölöslegesen megölni a növényeket sem. And in all spiritual circles, the vegetable is taken at the proper time when it's properly ripe, then we know limitation and any pain caused even to the plant. És a mi lelki körünkben olyan hagyományai vannak a növénytermesztésnek, hogy minden növényt az érett állapotában veszünk el, vagy fogyasztunk el, amivel a növények szenvedését is a minimálisra csökkentjük. And in all spiritual circles, that plant is taken, it's prepared with love and devotion and offered to the Supreme Lord. És szintén a mi lelki körünkben, a mi hagyományainkban a növényeket szeretettel megfőzzük, és szeretettel felajánljuk az Úrnak. And because in all religious scriptures, especially the Vedic literatures, it recommends that we take the plant and we offer it with love and devotion to the Lord, so then the karma or the sinful reaction which we receive is finished. There is none. Szentírásaink azt tanítják nekünk, hogy ha szeretettel készítünk el egy ételt, és ajánljuk fel az Úrnak az oltáron, akkor abban a pillanatban az a visszahatás, az a karma, amit a növények elpusztításáért kapnánk, az eltűnik. We take only the fruit of the plant, not the plant. A gyümölcsöt esszük, fogyasztjuk, és nem pedig magát a növényt. And then if the plant gives seed, then that seed will be used to grow more plants. És a gyümölcsnek a magját pedig felhasználhatjuk arra, hogy újabb növényeket neveljünk belőle. There has to be some killing, as we know, of some sort to live. There is no choice. De mindannyian elfogadjuk azt, hogy anélkül, hogy megölnénk más élőlényeket, lényegében lehetetlen a saját életünket élni. But because vegetable is of a lower state of consciousness, and we are trying just to take the fruits of the vegetable, then we are minimizing any pain which we can cause, and that's what must be done in spiritual life. És azzal, hogy növényeket fogyasztunk, és a növényeken belül is elsősorban a gyümölcsöket, ezzel minimálisra csökkentjük azt a visszahatást, amit ezért kapnánk. But to fully minimize the reaction, then whatever we grow, whatever we cook as a vegetable or as a fruit, then that has to be offered to God with love and devotion. The love and devotion is the key. De még így is, minden, amit elkészítünk, minden ételt, fel kell, hogy ajánljunk az oltáron szeretettel és odaadással. Itt ebben a szeretet és az odaadás a kulcs. I don't eat animals because I love them, you see. I don't eat animals, there's nothing eating me. Amint azt láthatjátok, én magam sem eszek állatokat, mert szeretem az állatokat, és azt sem szeretném, hogy engem megegyenek. For proper spiritual life, it means to approach the Supreme Spirit. So the Supreme Spirit has said, the Supreme Lord has said, if one offers me with love and devotion a leaf, a fruit, flower or water, that I will accept. But love and devotion. A szentírásaink azt mondják, hogy ha valaki szeretettel ajánl nekem egy levelet, virágot, vizet, akkor én elfogadom azt, de ebben a versben, a szentírásnak ebben a versében a szeretet szón van a hangsúly. So love begins with, if you cannot love what you can see, you'll never love what you cannot see. Ha azokat sem tudod szeretni, akiket látsz, akkor hogyan tudnád szeretni azt, akit nem látsz? So please learn to love all creatures. Don't kill unnecessarily, and don't have anyone else kill unnecessary for your tongue. Then you can begin to approach spiritual life properly. Tehát a legfontosabb üzenet, hogy te magad ne ölj és ne okozz szenvedést azért, hogy te táplálkozz, és amennyire csak teheted a környezetedben, lelkesíts erre másokat is, hogy ők se tegyék ezt.